Az a kivégzés. Értelmetlen. Csak úgy, mint az, hogy kinek mivel fizet az élet. Mondd meg, uram, mégis mit adhatnál nekem, amit ne vennél el tőlem? Egyébként is. Megtalálok én magamtól, ha akarlak. Nem kell nekem ehhez cirkusz. Sanyi. Már 2 éve. Nem kell a tömeg, pont ez a lényeg. Nincs szükségünk a buzgó prolikra, sem a csökevényes adományainkra. Miért kérdezett tőlem? Találd fel magad. Minden nekem kellene megcsinálnom helyette. Ó, csak nem valami baj van. Kiemelte téged a borból és a viszont. És most komolyan ellenkezel azzal, aki a segítőkezét nyújtotta? Hát így szolgálsz, mondd. Rendben. Én is így gondoltam. Nyújtsuk oda a kezünket szegény embereknek. Mutassuk példát azzal, hogy adakozunk a nyomorultaknak. És mi a hála cserébe? Gyöngysorú nem kellene még neki. Maga az úr mondja, dísznunk elég gyöngyöt, ne dobjad. Vannak, akik értik az igényt, és vannak, akik nem. Ez ilyen egyszerű. Engem. Kiválasztott az úr. Szegény bolondasszony meg éppen kihagyta a sorból. De mit tehetnék én ez ügyben? Isten ellen csak nem lázadhatok fel. Ítélkezni azt tudtam. Keresztül itt azt várjátok tőlem, hogy mentsem meg az egész világot. Pedig szegény tudatlan, nem is tudjátok, hogy az bizony neki sem értek. Szegény öreg, ha nem akarja, én aztán biztos nem elvetetem. Mindazonáltal épp elég is volt. Akkor egyszer betalált téged. Azon a reggelen, őszintén szólva, azt a szagot nem kívánom én senkinek. Még a legnagyobb ellenségemnek sem. A csirkefejekről aztán nem is beszélve. Nem csodálatos, szerencsétlen macskány. Sorra ülök. De hála mindenhatónak nem volt szükség sokáig eltűrni. Ilyen példát csak nem láthattak gyülekezetnek a gyermekei. Az úr megkegyelmezett neked, akarod mondani nekünk? Bárki bármit mond. Én jó keresztény vagyok. Attól még, mert nem minden percemet szentelem a Biblia tanulmányozására, vagy éppen a családom apró cseprőcsicsú bajaira, még nem jelenti azt, hogy valamit én csinálnék rossz. Hogy én. Sokan ezt nem érthetik. Hogyan is érthetnék, hisz nincs benneim a megfelelő tudás. Ami valljuk be, de igen szükséges lenne az ismeri dolgok átlátásához. Igazából szegényeknek
haszna veled az élet, mint a hit. Így maga a létük is már értelmetlen. De én legalább elmondhatom magamról, hogy jó keresztény vagyok. Mert az vagyok. Ugye? Blood love is gonna get better. Jó, srácok, májak készíteni volna állatom. You wanna prove you're the better man. You wanna reach for the things in your mind. All you need is to break away. Keep telling yourself there's no shame in who we are. They don't know about who you are. They don't mind like a star in your heart. Our blood love is gonna Amúgy sem szerettem ezt a porrat. Neki is szerettem volna. Ez van belőle még egy 23. Tömeggyártmányezés csak úgy, mint az emberiség. Szeretnék kivétel lenni. Azt tenni, amit én akarok, akkor is úgy, ahogy éppen az nekem tetszik. Ez a birkanép, ezzel a rabszolgatartó munkamorállal teljesen megkorlátoz. Persze, ha hagyom. A jó öreg Raskolnikov már majdnem jól csinálta. Átmerem-e hágni a törvényt? Vagy nem? Lemerek-e hajolni a hatalomhoz? Vagy nem? Remegő teremtmény vagyok-e? Vagy jogom van-e? Na vajon mihez? Jóformán semmihez, ha csak az engedelmességet ide nem soroljuk. Engedelmesség. Mit is jelent ez az abszurd fogalom? Megölni magamban minden vágyat, testi óhajt, gondolatot? Csak azért, hogy megvezethető legyek, és behúdoljak egy